A magyar-szlovák történészvita résztvevői a két nemzet közvéleményét a mai napig megosztó 1920-as trianoni békeszerződésről beszélgettek. Szarka László szerint 30 éve folyamatos a két ország történészei közötti együttműködés. Közös könyvek jelentek meg, közös konferenciákat tartottak, és megjelent az első szlovák szerző által írt Trianon könyv is. Nem a nulla ponton állunk, nagyon sok kérdésben ugyanazokkal a módszerekkel vizsgáljuk a nagyhatalmak álláspontját, a határok kialakításához például, ugyanazokat a forrásokat nézzük a prágai külügyi levéltárban és a budapesti külügyi levéltárban, a párizsi levéltárakban. A kérdés most már csupán az, hogy ne a szó mágiába meneküljünk bele, ne az legyen a kérdés, hogy ez egy békeszerződés vagy diktátum, hanem hogy milyen előzményei és milyen következményei voltak a trianoni békeszerződésnek. A több mint egy évszázaddal ezelőtti események a magyarság számára tragédiát, a szlovákoknak viszont pozitív eseményt jelentettek. A vitán résztvevő szlovák történész szerint Trianon megítélésében még hosszabb ideig nem lesz azonos álláspont. To, čo by sme sa mali usilovať, je to nevyťahovať tieto vzájomné rozličné pohľady nejakej politickej rovine alebo ako nástroj na politické ciele, ale snažiť sa teda o to porozumenie a pozerať na to ako naozaj na minulosť, že možno nás to rozdeľuje táto minulosť, ale pozerať sa na to so snahou pochopiť tú druhú stranu a hľadať práve do budúcnosti preniky v tom vzájomnom pochopení, potom uvedomení si, že sme tu ako susedia, vedľa seba žijeme už stáročia tu, takže musíme sa pozerať dopredu. Az új egységmozgalom Trianon évfordulóján 5-ször szervezett autós motoros felvonulást. A gyülekező ezúttal is az országzászlónál volt. A mozgalom nevében Mikóczy Zoltán párhuzamot vont a mai és az 1920-as események között. Mint mondta, szükség van az orosz-ukrán háború lezárására. A béke nyilván nem lesz mindenki számára egyformán igazságos, de kiemelte, hogy a trianoni békediktátum sem volt az. Hiszem, hogy nekünk, magyaroknak küldetésünk van ezen a világon. Már csak azért is, hogy valóra váljon a szent életű Pio atya proféciója, jóslata. Magyarország egy olyan kalitka, melyből egyszer még egy gyönyörű madár fog kirepülni. Sok szenvedés vár még rájuk, de egész Európában páratlan dicsőségben lesz részük. Irigylem a magyarokat, mert általuk nagy boldogság árad majd az emberiségre. A résztvevőket és a járműveket Oldjai Csaba diakónus áldotta meg, majd az autós motoros menet Komárom érintésével elindult 100 kilométeres útjára, amelynek célállomása Párkány volt. A Pázmáneum társulás hagyományos megemlékezésén a rövid kulturális műsor részeként többek között Kovács Koppány fellépését láthatta a közönség. A szervező társulás nevében Karafa Attila elmondta, hogy ki kell tartanunk magyarságunk mellett. Voltunk, vagyunk és leszünk. A magyar nemzet széthúzással nem lehet eredményes, hangsúlyozta. Egyrészt emlékezünk a gyászos évfordulóra, másrészt pedig a Nemzeti Összetartozás napján azt szeretnénk kifejezni, és azt szeretnénk sugallni mindenkinek, az itt élő magyaroknak, az itt élő más nemzetiségeknek, hogy mi itt a szülőföldünkön szeretnénk tovább élni, itt szeretnénk majd meghalni is, de szeretnénk békében élni, amely a legfontosabb, azt hiszem, ezekben az időkben, hiszen a kezet adunk magyar a magyarnak, akkor kezet tudunk adni a más nemzetiségűeknek is, de úgy, hogy nem adjuk fel a saját nemzetiségünket, hanem megtartjuk azt, hiszen a diákok is, akik felléptek a mai napon, ők is a jövőt szimbolizálják. A megemlékezés résztvevői koszorúkat helyeztek el a Trianon kopjafánál, mécseseket gyújtottak és elénekelték a magyar himnuszt.